Cserepka István, az erdő kertje. Itt születtem én egy kertes házban, nem egy idegen kórházi ágyban. A falu színes erdő ölelte át, vadregényesítette így önmagát. Gyermekkorom egyetlen szülőföldje, boldog életem e földanya gyümölcse. Cseperedésemkor a homok égette talpam, benne én megtaláltam örök nyugalmam. Az erdők mező gazdag színvilága, mindenkit rabul ejtett a tájvarázsa. A bányató, tiszta, áttetsző vizében, vörös szárnyú keszegek úsztak tükrében. Bátran beléptem iskolám ódonkastélyába. Ő volt tanulmányaim kedves fellegvára. A nevelők és tanárok mesteri tanácsa elvezetett egy ígéretes jövő irányába. Itt találtam meg az örök szerelem parkját, benne a hű szívek piros, tiszta kis padját. Az egek temploma vigyázott a rendre, figyelt a keresztet vető emberekre. Papoknak voltam alázatos segédje, az örök mindenséget kaptam cserébe. Mikor megcsendült az esti harangszó, nem volt már több ádáz hazug szó. Idegenben e hang gyakran szólított, halk volt és suttogó, sohasem ordított. Itt van hát gyermeked, hűséges, kedves, simogatom kezed. Szeretlek, erdőkertes.